Sziasztok! Köszöntelek titeket a Hello Maci világában. Ez az első videó, amelyet a Hello Maci készít itt a YouTube-ra, igaz, már 8 éve készítünk emlékmacikat. Nagyon sokan kérdeztétek, hogy mi is az a Hello Maci, most próbálom elmagyarázni és megmondani, vagy megmutatni, hogy mit is jelentenek ezek a macikák. Nagymamám 10 éve hunyt el, és volt neki egy ikonikus kis kék kabátja, amivel mindig láttuk. Egy ideig pakolgattuk ide-oda a szekrénybe, mert nem tudtam tőle megválni, és arra gondoltam, mivel mi már nagyon régóta varrással foglalkoztunk, hogy készítünk belőle egy macikát. Elkészült az első maci nagymamámnak a ruhájából, kabátjából, és nagyon nagy sikere lett. Hát úgy gondoltuk, hogy ezzel talán tudunk másoknak is segíteni, mivel tudtam, hogy nekünk, elsősorban nekem mit jelent ez, mivel nagyon ragaszkodtam nagymamámhoz, hogy valamilyen formában még így is velem tud lenni, egy maci formájában. És akkor elkezdtünk készíteni először ismerősöknek, barátoknak, aztán valahogy ezt kinőtte magát, és 8 év alatt már elég ismertek lettünk, mint Hello Maci, a Facebookon, TikTokon, Instagramon rengeteg követőnk van, nagyon-nagyon sok macit készítettünk az elmúlt években, és hát megmutatom nektek, hogy hogy néz ki ez a macika. Ez az első macik között volt a nagymamám ruhájából, ez egy kedvenc otthonkája volt neki, amit ugye nem a szekrénybe pakolgattam ide-oda, hanem így a macikára rávartuk, lekicsinyítettük, és ráadtuk a macikára. Tehát egy Hello Maci, egy emlékmaci, ez így néz ki. Sajnos idén áprilisban édesanyám elhunyt, és természetes volt, nem szép szó, de számomra ez természetes volt, hogy lesz macikája, mivel én olyan vagyok, aki nem tudok elengedni, nagyon ragaszkodok dolgokhoz, személyekhez nagyon-nagyon, de hát sajnos dolgokhoz is, és így édesanyám ruhájából is készült jó pár macika, ezt is megmutatom nektek. Ez a macika, ezt a nadrágot, ez a kis pizsamás macika is szeretne jönni, ezt a nadrágot szerintem 20-30 évig is láttam édesanyámon ezzel a felsővel és pólóval, mikor ment kutyusunkat sétáltatni. Ez nagyon-nagyon jellemző volt anyukámra, azért is választottam az első között, hogy ilyen macika legyen. Ide leteszem őt. Sajnos a betegsége utolsó pár hónapjában ebbe a pizsamába láttam sokat télen, ezért választottam ezt a pizsamaszettet, hogy akkor ebbe öltöztetjük fel anyu macit, és ez pedig úgy, mint a nagymamámnál a kék kabát, anyunak a sárga kardigán. A hűvös volt, mindig ebbe volt itthon. Tudtam, hogy ezt a kardigánt nem fogom tudni soha elengedni, de így, hogy a maci rajta van, így már biztos, hogy itt lesz velem. Igazából a Hello Maci a gyászt próbálja enyhíteni, hogy valamibe kapaszkodjatok ezekbe a nehéz pillanatokba, hogy megértjük azokat is. Van, akik azt mondják, hogy így nehezebb elengedni, de ahányan vagyunk, annyiféleképpen gyászolunk. Ugye sokan nem tudnak bemenni a szobába ilyenkor, ahol elhunyt szeretteiért, nem tudják megérinteni a dolgokat. Ezt persze minden tiszteletben tartunk. A macikák azoknak készülnek, akiknek így könnyebb az elfogadás, a gyász. Azért tudom ezt személyes tapasztalatból mondani, mert én is ilyen vagyok. Tehát amikor sajnos édesanyám elment, egyből készültek neki az emlékmacik, mert tudtam, hogy nekem ez a könnyebb, hogy így itt van velem, és nem csak a ruhákat pakolgatom ide-oda, hanem meg tudom fogni, beszélni vele, és ugye az elmúlt 8 év alatt rengeteg visszajelzést kaptunk azoktól, akiknek tudtunk segíteni ezekkel a macikákkal, hogy a gyászt, az emlékezést, hát egy picit talán könnyebbé, elviselhetőbbé tudják tenni ezek a kis mackok. Hát röviden ennyi, tehát minden maci egyedi, mivel csak azokból a ruhákból dolgozunk, amiket elküldtök nekünk. Itt például anyunak egy pulóveréből van maga a macika, és akkor fölöltöztettük a kis nadrágba és a kardigánba.
Hát igazából ennyit tudok elmondani így első videónkba, hogyha tetszett, vagy érdekel ez a kis varázslatos világ, és te is szeretnél a Hello Maci családunk tagja lenni, akkor kérlek iratkozz fel csatornánkra, vagy követhetsz minket Facebookon, TikTokon, Instagramon, és itt is igyekszünk nektek minél több videót készíteni, megmutatni a macikat, az átadás pillanatait, a reakciókat, hogy készülnek a macik, hogy mit képvisel. Ez a legjobb szó, hogy az emlékmegőrzésnek ez milyen formája ez a maci, hogy amikor például én a kisunokámnak, ugye a két kisunokám láthatta anyukámat, ugye az én nagymamájukat, de nyilván egy idő után már nem fognak úgy emlékezni rá, hiába napi szinten beszélünk édesanyámról, de ha beleültetem az ölembe a macit, nagyon-nagyon sok mindent tudunk generációkon keresztül elmesélni azokról, akiknek a ruháiból készülnek a macik. Hát köszönjük szépen még egyszer, hogy megnéztétek ezt a kis videót, és tényleg, hogyha tetszett, akkor szeretettel várunk titeket minden videónál, hogy csatlakozzatok velünk. Sziasztok!